Szóval én egy olyan tanulás vagyok, mi voltam, aki a Fazekasból került ide. Jó agyam volt, de kicsit szociofób voltam, ahogy a hormonjaim elkezdtek működni, nem igazán illeszkedtem be ebbe a közoktatás nevű dologba. És hát itt a tanodában azért lehetőségem volt leérettségizni, amit ezúton is hálásan köszönök. És főleg az, hogy a lehető legkevesebb frusztrációval, tehát nem voltak olyan elvárások, amik egy ilyen versenyistálóban. Egyszerűen nekem lehetetlenné tették azt, hogy normális emberi módon éljek vagy tanuljak. És hát itt olyan pluszokat is kaptam, amit szerintem máshol nem kaphattam volna meg. Az első, ami így eszembe jutott, hát én el voltam foglalva magammal, tehát mindenhol a gitárral járkáltam, leeresztett hajjal, és igazából nem nagyon kommunikáltam, rólam beszéltek a tanárok, hogy mikor fog már neki leesni. És azóta is ezen gondolkodom, hogy mikor fog már nekem leesni.